Hamarosan vége a nyárnak, és lassan kezdetét veszi a hosszas irodai munka, vége vannak a nyaralásoknak, úgyhogy a gyerekek is visszatérnek az iskolapadba. Ugye fontos megemlíteni, hogy az ülőmunkának milyen következményei lehetnek. Ugye a hosszas ülés önmagában is megterheli a szervezetet, de nem magával az üléssel van a probléma, hanem azzal, hogy nagyon hosszú ideig egy helyben maradunk és nem mozdulunk meg. Ennek következtében nagyon gyakran kialakulhat nyakfájdalom, derékfájdalom, tértfájdalom, de igazából bármelyik ízületünket megemlíthetjük itt, mert a hosszas ülés, meg a hosszas egy helyben maradás egyik ízületünknek sem tesz jót. Arról nem is beszélve, hogy senki nem tud egész nap jó, meg megfelelő testhelyzetben ülni. Úgyhogy hát elég klasszikus probléma, hogy lecsúszva ülünk az irodai székben, nyakunk egy előre helyezett testtartást vesz fel. Úgyhogy ennek következtében ugye a medencénk hátra billen, ez ugye egy diszkuszherniát, vagyis gerincsérvet indukálhat már a lumbális szakaszon, a deréktáji szakaszon a gerincünkben. Ugye maga a nyaki görbületünk is kiegyenesedik, és hát már a fiataloknál is megjelenik a nyaki gerincsérv. Egyre több ilyen esettel találkozom gyógytornászként. A fájdalom elkerülése érdekében ugye az elsődleges ergonómiai eszköz önmagában a mozgás, hiszen a legmegfelelőbb mozdulat az a következő mozdulat, amit fel tudunk venni, de mellette még kiegészíthetjük pár ergonómiai eszközzel az ülőmunkánkat. Ilyenek például egy megfelelő állítható magasságú irodai szék. Itt arra kell figyelni, hogy két lábunk az legyen talpon, a derekunk legyen megtámasztva, tehát legyen mindenképpen deréktámasz a székbe, valamint kartámasz. Ahhoz, hogy ne csúszunk le, fontos, hogy ne laptopon dolgozzunk, vagy ha azon is dolgozunk, akkor használjunk egy plusz billentyűzetet, és magát a monitort, ezt próbáljuk meg legalább szemmagasságig megemelni, így nem lefele kell néznünk, hanem teljesen szemmagasságba. Valamint a munkánkat ugye kiegészíthetjük egy megfelelő ergonomikus egérrel is, hiszen a hosszas gépelés, meg az egér, nem megfelelő egér használat következtében kialakulhat alagút-szindróma, kialakulhat az epicondylitis lateralis, azaz a teniszkönyök, ugye ezek nagyon gyakran begyulladnak az irodai munka következtében, úgyhogy fontos megállni a munkavégzés közben is, lenyújtani az alkarizmainkat, picit átmozgatni a csuklónkat is, akkor felállhatunk munka közben, ezt javaslom is, hogy legalább 60 percenként álljunk fel egy-két perces mozgásra, vagy ha ezt nem feltétlenül tudjuk megtenni, legalább a nyakunkat mozgassuk át, kicsit a derekunkat mozgassuk át, és ha van lehetőségünk felállni, akkor mindenképpen sétálgassunk, és egy pár csípőmozgást, valamint lábujjhegyre emelkedést végezzünk el. Ugye érdemes a gyerekeket is megemlíteni, hiszen nagyon-nagyon sokat ülnek az iskolában, már általános iskolás korban is, úgyhogy fontosnak tartom, hogy végezzék el ők is ezeket a gyakorlatokat, szünetekbe is álljanak fel, mozgassák át magukat, ott ugye szerencsére 45 perces egy tanóra, úgyhogy ezt könnyebben meg tudják tenni, valamint nagyon divatosak az oldaltáskák a fiatalok körében, de próbáljunk meg a gyermekünk eszére hatni, és rendes hátizsákot venni a gyermeknek, viszont sajnos nagyon nehezek ezek az iskolatáskák, úgyhogy a hátizom erősítő gyakorlatokat, meg a törzsizom erősítő gyakorlatokat, azokat nagyon javaslom. Divatos bevezetni, hogy magát ezt a fitballlabdát használják az irodai munka során. Nem feltétlen javasolnám egész napra magát a fitballlabdát, mert az megterhelő lehet a szervezetünknek, viszont hogyha cserélgetjük a fitballlabdát a deréktámaszos székünkkel, akkor viszont nagyon-nagyon jó tud lenni, és akár a fitballlabdán egy pár csípőmozdulatot, csípőkörzést azt el is lehet végezni. Tehát én gyógytornászként azt mondom, hogy az ergonómia az nem luxus, hanem befektetés az egészségünkbe.